Sziasztok! Üdv újra a NetTanár csatornán! Ma meg egy izgalmas témával érkeztem. A talpunk alatt, valahol nagyon-nagyon mélyen, rejtőzik egy olyan valami, amely megtöri az anyagról alkotott képünket. Egy szilárd gömb, amely mégis folyadékként viselkedik. Egy vasból és nikkelből álló szféra, amelyben könnyű atomok áramlanak, mint a pezsgő buborékai. Ha az adásban elhangzottakkal vitatkoznál, vagy csak megosztanád a véleményed, várlak itt lent a kommentmezőben. A véleményeitekre és visszajelzéseitekre én személyesen is kíváncsi vagyok. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden like, hype, komment és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkám, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Miért nehezebb a Föld közepét megismerni, mint egy távoli galaxist? Gondolj csak bele egy pillanatra. A Hubble űrtávcső fényképeket készít olyan galaxisokról, amelyek 13 milliárd fényévnyire tőlünk lebegnek. A James Webb űrteleszkóp bolygók légkörének vegyi összetételét elemzi több száz fényévnyi távolságból. Az asztrofizikusok atomi pontossággal megmondják, milyen gázokból áll a Jupiter, pedig oda élő ember még soha be nem tette a lábát. De ha megkérdezed őket, hogy pontosan mi van a saját lábunk alatt, mondjuk 6000 kilométerrel lejjebb, akkor elkezdik vakarni a fejüket. Ugye milyen meglepő? A világegyetem szinte átlátszó a fény számára. Teleszkópokkal egészen a kozmikus horizontig 46 milliárd fényévnyire is ellátunk. De a saját bolygónk belseje, az nem átlátszó. Az átlátszatlan, forró, nyomás alatt vonagló kőzetek és fémek pokla, ahová soha semmilyen fúró le nem hatolt. És nem is fog. A legmélyebb fúrás, amit az ember valaha is véghez vitt, a Kola-félszigeti szuperfúrás volt a Szovjetunióban, és 12 kilométernél a technika felmondta a szolgálatot. 12 kilométer. A 6380-ból. Ez olyan, mintha a MOL székházának legfelső emeletéről szeretnéd megtudni, milyen az alaksor, de csak az irodát szőnyegét emelheted fel. Ennyire mélyre látunk a Földbe közvetlenül. A többi? Nyomozás, detektív munka. És erről szól a mai történet. A Föld belsejét nem látjuk, de halljuk. És ez a hallás a szeizmológia, a földrengés hullámok tudománya. A Föld minden egyes rezdülése, minden kisebb-nagyobb rengés üzenetet hordoz a bolygó belsejéről, mintha a Föld maga suttogna nekünk. Csak hallgatni kell tudni. És a mai történet pontosan arról szól, hogy ez a suttogás az elmúlt években valami olyasmit árult el nekünk, amit egészen addig lehetetlennek tartottunk. Hogy a Föld szíve egy soha korábban nem látott anyagi állapotban létezik. Egy olyan állapotban, amely egyszerre szilárd és folyékony. Nem metafora, nem költői kép, hanem fizikai valóság. Hogyan hallgatóztunk bele a Föld belsejébe? A történet ott kezdődik, hogy egy horvát tudós egy napon furcsa dolgot vett észre. Andrija Mohorovicsics volt a neve, zágrábi meteorológus és geofizikus. 1909-ben, abban az évben, amikor Einstein még csak dolgozott a speciális relativitás elmélet utórezgésein, egy balkáni földrengés hullámait elemezte. És valami nem stimmelt. A rengés egyik típusú hullámai, amelyeket primér vagy P hullámoknak hívnak, a vártnál hamarabb érkeztek meg a távolabbi állomásokra. Mintha valami rövidebb úton jutottak volna el oda. Mohorovicsics szeme felcsillant. Tudta, hogy a hullámok gyorsabban terjednek sűrűbb, tömörebb közegben. Ha pedig egyes hullámok gyorsabban érkeznek, az csak egyet jelenthet. Mélyebben, a felszín alatt van egy réteg, amelyik sűrűbb, mint amin fent járunk. A hullámok oda lemerülnek, ott gyorsabban szaladnak, majd feljönnek, és így előbb érnek célba. Ez a felismerés nyitotta meg az ajtót. Ezt a határt azóta is róla nevezik Mohorovicsics diszkontinuitásnak, vagy ahogy a geofizikusok viccesen emlegetik, a mohó. Itt ér véget a kéreg, és kezdődik a köpeny. Na de a kapu egyszer megnyílt, és a felfedezések sorra jöttek.
1914-ben, tehát még az általános relativitás elmélet születése előtt egy évvel egy német tudós, Benno Gutenberg arra lett figyelmes, hogy egy másfajta földrengés hullám, az úgynevezett S hullám, a rengés epicentrumával átellenes oldalra egyszerűen nem jut el. Egy hatalmas, körkörös árnyéksáv tátongott, ahonnan ezek a hullámok teljesen eltűnnek, mintha valami elnyelni őket. Gutenberg pedig tudta, hogy miért. Az S hullámok, más néven nyíró hullámok csak szilárd anyagon tudnak áthaladni. Folyadékon nem. A folyadék ugyanis nem tud nyírásra ellenállni, nincs mit meglökni benne oldalirányban. Ha tehát az S hullámok nem jutnak át a Föld túloldalára, akkor a Föld belsejében valahol folyadék van. Ezzel felfedezte a Föld olvadt külső magját. De a történet itt még nem ért véget. 1936-ban, amikor már Edwin Hubble régen megállapította, hogy a világegyetem tágul, és az ősrobbanás elmélet körvonalai is kirajzolódtak, egy dán matematikus szeizmológus nő, Inge Lehmann vetett bele magát a problémába. És rájött valami zseniálisra. Észrevette, hogy néhány P-hullám mégiscsak bejut azokba az árnyéksávokba, ahová elvileg egyáltalán nem kéne. Honnan? Hogyan? Lehmann kiszámította a pályájukat, és arra jutott, ezek a hullámok visszaverődnek valamiről. Valami szilárd dologról, ami az olvadt külső mag alatt rejtőzik. Felfedezte a belső szilárd magot. Egy nő, egy Nobel-díjat soha el nem nyert tudós, akiről talán azt is kevesen tudják, hogy 104 évig élt, és egészen a 60-as évekig publikált a földrengés kutatás területén. Ez a három felfedezés, Mohorovičić, Gutenberg és Lehmann munkája adta meg a Föld belsejének mai alapmodelljét. Egy 4 rétegű bolygót rajzolnak ki. A vékony, szilárd kérget, amin élünk, a vastag, lassan folyó köpenyt, amely szilárd, de a geológiai időskálán képes áramlani, az olvadt vasból és nikkelből álló külső magot, és a közepén a szilárd belső magot, szintén főleg vasból. Ez a modell pedig elegánsan magyarázza a bolygó szinte minden nagy rejtélyét. A vulkánokat, a lemeztektonikát, a mágneses mezőt. A probléma csak az, hogy amikor igazán precíz műszerekkel kezdtünk figyelni, elkezdett repedezni a kép. Mit árulnak el a földrengés hullámai valójában? Ahhoz, hogy megértsük, mi romlott el, egy kicsit le kell ülnünk egy képzeletbeli kávéházi asztalhoz, és meg kell beszélnünk, miféle hullámok is ezek a P és S hullámok. Képzelj el egy hosszú rugót, olyan klasszikus lépegető rugót, amit egyik oldaláról meglöksz. Végigfut rajta egy összenyomódás, kitágulás hullám, egy ritmikus pumpálás. Ez a P hullám. Az anyag egy irányba mozog, ugyanabba az irányba, amerre maga a hullám halad. A P egyébként a primer rövidítése, mert ezek a leggyorsabb hullámok. Ezek érkeznek meg elsőként a szeizmográfokhoz. Ezek át tudnak menni bármilyen halmazállapotú anyagon, szilárd, folyékony vagy gáznemű közegen. Most képzeld el ugyanazt a rugót, de oldalról csapsz rá. A hullám felülről lefelé hullámzik végig rajta, miközben az egész rugó előrefelé halad. Itt az anyag mozgása merőleges a hullám terjedésére. Ez a nyíró hullám, az S hullám, a szekunder. Lassabb, másodikként érkezik, és csak szilárd anyagon tud áthaladni. Folyadékban ugyanis semmi sem tartja meg az oldalirányú rezdülést, az anyag egyszerűen kicsúszik alóla. Na de miért érdekes mindez? Azért, mert a két hullámfajta sebességéből rengeteg dolgot ki lehet olvasni a közegről, amin áthaladnak. És van egy különösen érdekes jellemző, amit Siméon Denis Poisson, francia matematikus után neveztek el Poisson hányadosnak. Ez lényegében azt méri, hogy egy anyag mennyire hajlamos a nyomásra összeroppanni, szemben azzal, amennyire hajlamos oldalirányú nyírásnak engedni. A legtöbb normális szilárd anyag Poisson hányadosa valahol 0,2 és 0,3 között van. A vas, az acél, a kristályos ásványok mind ebben a sávban mozognak. Ezek az anyagok ellenállnak a nyomásnak is, meg a nyírásnak is, többé-kevésbé egyformán. És azt hinnéd, hogy a Föld szilárd belső magja, amely elvileg kristályos vasból áll, szépen beleesik ebbe a sávba. Pedig nem.
A Föld belső magjának Poisson hányadosa, amennyire ki tudjuk számolni a szeizmikus hullámokból, nagyjából 0,45. És ez nem egy kicsi eltérés. Ez drámai különbség. Tudod, minek a Poisson hányadosa van közel 0,45-hoz? A gumi, a lágy műanyag, a vaj. Vajra emlékeztető belső mag. Szilárd vasból, állítólag. De szeizmikusan úgy viselkedik, mintha vajból lenne. És itt kezdődött a baj. Mi a baj a szilárd maggal? Amikor az 1990-es évek végén, a 2000-es évek elején elkezdtek megjelenni a modern szeizmikus adatok, a geofizikusok lassan rájöttek, hogy a hagyományos modell nem elég. Több jel is nyugtalanítani kezdte őket. Először is a P-hullámok a belső magban más sebességgel haladnak a sarki tengellyel párhuzamosan, mint az egyenlítővel párhuzamosan. Olyan ez, mintha a belső mag egy óriási kristály lenne, amelynek rács szerkezete valamiféleképpen a Föld forgás tengelyéhez igazodna. Ez önmagában még nem problémás, egy jól elrendezett kristály okozhat ilyen irányfüggést. De van további furcsaság. Keleti és nyugati féltekén is eltérő a hullámsebesség, mintha a belső mag nem is lenne homogén, hanem foltos, csomós, felemás. De a legnagyobb fejtörést az S-hullámok okozzák. Emlékszel, mondtam, hogy az S-hullámok nem jutnak át folyadékon? Nos, a szilárd belső magon elvileg át kéne menniük. És átmennek, csak nagyon trükkös módon. A felszínről induló P-hullám átszalad a köpenyen, átszalad az olvadt külső magon, belecsapódik a szilárd belső mag felszínébe, ott egy részük átalakul S-hullámmá, átszelik a belső magot, a túloldalán visszaalakulnak P-hullámmá, újra átszelik a külső magot, majd feljönnek a felszínre. Ezeket a hullámokat kell kiszűrni a szeizmogramok zajából. És ez önmagában is apró csodának tűnik. És amikor ezt sikerült megtenni, kiderült valami megdöbbentő. Az S-hullámok túl lassan haladnak a belső magban. Sokkal lassabban, mint ahogy annak lennie kéne, ha a mag tiszta, kristályos vasból állna. Mintha a vas valahogy lágyabb volna, mint ahogy lennie kéne. Ráadásul ezek a hullámok túlzottan is gyorsan veszítik az energiájukat, mintha az anyag szinte úgy nyelné el őket, mint a szivacs a vizet. Na, ez nem semmi. Egy vasból álló mag, amely rugóban leng, mint a gumi, és amely elnyeli a nyíró hullámok energiáját. Ez ellentmond annak, amit a szilárd, kristályos vasról tudunk a laboratóriumokból. Valamit nem értünk a Föld közepéről. De mit? A geofizikusok elsőként két normális megoldással próbálkoztak. Nevezzük az egyiket szennyezett vasnak. Mi van, ha a mag nem tiszta vas, hanem tartalmaz egy kis hidrogént, szenet, oxigént, szilíciumot vagy ként is, és ezek a könnyű atomok beépülnek a vas kristályrácsába, és elkezdik lágyítani a szerkezetet, mint ahogy a só megolvasztja a jeget. Ez az elmélet régi, és részben biztos igaz is, hiszen tudjuk, hogy a mag nem lehet csak vas. A sűrűsége túl kicsi ahhoz. Kell ott legyen legalább 8-10%-nyi könnyebb elem. De a számítások szerint hiába adunk hozzá ennyi könnyű elemet, az egyszerű ötvözet önmagában nem tudja annyira lágyítani a magot, hogy megmagyarázza ezt a gumiszerű Poisson hányadost. Közelíthet, de nem elég. A másik gyanúsított a szemcsés szerkezet. Mi van, ha a belső mag nem egyetlen hatalmas, összefüggő kristály, hanem rengeteg apró, egymáshoz illesztett szemcse, mint egy mozaikból álló padló. A szemcsék határán az anyag valamivel gyengébb, és ha ezeken a határokon mikroszkópikus olvadt vagy félig olvadt vas is van, akkor az egész szerkezet meglágyul. Ez is elképzelhető, és részben biztosan igaz is, de van vele egy komoly probléma. Ha a szemcsés szerkezetet elég nagyra tekerjük ahhoz, hogy az S-hullámok megfelelően lelassuljanak, akkor már túl gyorsan el is veszítik az energiájukat. A modell túl messzire megy, az S-hullámok egyszerűen eltűnnének a magban, márpedig mi detektáljuk őket csak lassabban. Egy szűk sávon kell mozogni, ami nem túl elegáns megoldás. Ráadásul a finom szemcsés szerkezet nehezen tudná megmagyarázni, hogy a P-hullámok miért tudnak globálisan az egész magra érvényes irányfüggéssel terjedni, hiszen ehhez valamiféle globális rendre, egy egészen nagy léptékű kristálytani rendeződésre lenne szükség. Mindkét régi magyarázat tehát közelít, de nem talál. És a tudományban, amikor a régi megoldások kifulladnak,
az általában egy dolgot jelez. Valami új kell. Valami, amire eddig nem is gondoltunk. Hogyan lehet egy anyag egyszerre szilárd és folyékony? És itt jön a csavar, a lehetetlen csavar. Képzelj el egy teljesen hétköznapi kristályt, mondjuk a konyhasót. Nátrium és klórionok ülnek egy szabályos, köbös rácsban, mint katonák a díszszemlén. Minden atom a helyén. Ha megmozdítanál egyet, az egész szerkezet megroppanna. Ez egy szilárd test, klasszikusan. Most képzelj el egy pohár vizet. A vízmolekulák állandóan mozognak, pörögnek, egymás mellett elsiklanak, egy percig sem maradnak egy helyben. Ez egy folyadék. A kettő között nincs átmenet, legalábbis ezt tanítják a középiskolában. Vagy rendezett és mozdulatlan, vagy kaotikus és mozgékony. Harmadik út nincs. Csak hogy van. És ezt a harmadik utat hívják szuperionikus állapotnak. Képzeld el most egy olyan kristályt, amelyben kétféle atomfajta van. Az egyik nehezebb, a másik könnyebb. A nehezebb atomok egy kemény, merev rácsba rendeződnek, pontosan úgy, ahogy az egy rendes, szilárd testben történne. De a könnyebb atomok? Azok nem foglalják el a maguk fix helyét. Azok ott nyüzsögnek a nehezebb atomok közötti üres helyeken, átcsúsznak egymás mellett, diffundálnak, mozognak szabadon, mint egy folyadék molekulái. A nehezebb atomok rácsa szilárd, a könnyebb atomok tengere folyadékként viselkedik. Mindez ugyanabban a kristályban, ugyanabban a pillanatban. Ez a szuperionikus állapot. És nem csak elméleti spekuláció, ismerünk már több ilyen anyagot. Bizonyos akkumulátorokban használt lítiumvegyületekben, üzemanyagcellákban, szenzorokban ilyen formán mozognak a könnyű ionok egy merev rács között. 2018-ban pedig egy nagyon híres felfedezés született. Princetonban és más laborokban sikerült előállítani a szuperionikus jeget. Igen, a vízjeget. Extrém nyomáson és hőmérsékleten az oxigénatomok egy szilárd kristályrácsba állnak be, miközben a hidrogénatomok ott áramlanak közöttük, mint egy folyadék. Azt sejtjük egyébként, hogy az Uránusz és a Neptunusz belsejében ez az állapot magyarázza ezeknek az óriás bolygóknak a furcsa mágneses terét. Na most már jön a kérdés. Lehet-e a Föld belső magja is szuperionikus? Az ötlet először 2022-ben bukkant fel egy kínai tudós csoportnál. He Yu és kollégái a Kínai Tudományos Akadémia Geokémiai Intézetében számítógépes szimulációkat futtattak. Feltették, hogy a belső mag egy vas-szén ötvözet, amelyben a vasatomok egy hatszöges, zárt térkitöltésű, vagyis hexagonális rácsba rendeződnek, a szénatomok pedig az úgynevezett rácsközi helyeken ülnek a vasatomok közötti üres terekben. És megkérdezték, mi történik, ha a hőmérsékletet a belső mag körülményeihez hasonlóra emelik. Az eredmény megdöbbentő volt. Alacsony hőmérsékleten a szénatomok szép engedelmesen ülnek a rácsközi helyeiken. De egy bizonyos hőmérsékleti küszöb fölött hirtelen elkezdenek vándorolni. Átugranak egyik rácsközi helyről a másikra, majd egyre gyorsabban és gyorsabban. Végül pedig már úgy viselkednek, mint egy folyadék, ide-oda szágúdanak a vas rácsszerkezete közötti résekben. És közben a vas maga marad, ahol van. Szilárd, rendezett, merev. A szimulációk alapján pedig ez a rendszer pontosan azokat a furcsa tulajdonságokat mutatja, amelyeket a belső magban mérünk. A nyíróhullámok sebessége drámaian lecsökken. A Poisson hányados körülbelül 0,43-ra ugrik, vagyis szinte pontosan arra az értékre, amit a valódi Föld belső magjában detektálunk. Ez a szimuláció nagyon ígéretes volt, de a szimuláció csak szimuláció. A fizikusoknak van egy mondásuk. A természet titkait legjobban úgy lehet megtudni, hogy erősen nekicsapunk valamit valami másnak. Tehát jöjjön a kísérlet. És itt érkezünk el a 2025 őszén nyilvánosságra hozott, majd 2025 novemberében hivatalosan publikált új kutatáshoz, amely maga is tudományos szenzáció. Huang Yuqian, He Yu, Zhang Yojun és munkatársaik a Szecsuáni Egyetemről és a Kínai Tudományos Akadémiáról sikeresen végrehajtották azt a kísérletet, amely valóságossá változtatta a szimulációt. Fogtak egy kicsi darab vas szénötvözetet, pontosabban 1,5 tömegszázaléknyi szenet tartalmazó vasat. Ezt kellett most olyan nyomás és hőmérséklet alá helyezni,
amilyen a Föld belső magjában uralkodik. 3.300.000 légköri nyomás, a nap felszínéhez hasonló hőmérséklet. Hogyan csináltak ilyet a laborban? Egy elbűvölő eszközzel, amit úgy hívnak, 2 fokozatú könnyű gázágyú. Egy óriási, hosszú cső, amely olyan gyorsan lő ki apró lövedékeket, hogy bárki hitetlenkedve néz. A lövedéket hidrogén vagy héliumgáz nyomja, és amikor kijön a csőből, csodálatos sebességgel, nagyjából 7 km/másodperccel, ami mondjuk 25.000 km/óra, vagyis gyakorlatilag űrhajó sebesség, beleroppan a mintába. A becsapódás egy pillanat tört része alatt elképesztő nyomást és hőmérsékletet generál a vasszén mintában. Itt mérések alapján a nyomás akár a 140 gigapaszkalig, a hőmérséklet pedig hozzávetőleg 2600 Kelvinig feltolódott, ami bőven elég ahhoz, hogy a belső mag peremének körülményeit megközelítse. A becsapódás pillanatában, mielőtt bármi szétszakadna, egy szenzor gyorsan lemér mindent, amit kell. Pontosan megfigyelték, hogyan halad át a sok hullám az anyagon, milyen hangsebességek alakulnak ki, és a Doppler-effektus segítségével egy nagyon érzékeny lézeres mérőrendszerrel kiszámították a mintában terjedő hullámok tulajdonságait. Ez olyan, mintha egy rendőrségi sebességmérőt fordítanának atomok felé elképesztő finomsággal. És az eredmény? Pontosan az lett, amit a szimulációk megjósoltak. A nyíróhullámok sebessége drámaian lecsökkent az anyagban. Körülbelül 100 és 140 gigapaszkál közötti nyomásnál. És a poázonhányados feltolódott arra az extrém magas, gumiszerű értékre, amelyet a valódi belső magban mérünk. A vasszén ötvözet a sok kompresszió alatt szuperionikus állapotba került. Nem elméletben, nem képernyőn, hanem a laboratóriumi asztalon, az emberi tekintet előtt. Most álljunk meg egy percre, és értsük meg, mit jelent ez valójában. Az emberiség lényegében létrehozta a Föld szívét a laborban. Egy pillanatra, egy mikroszkópikus mintán, és megmérte. És az, amit mértek, tökéletesen megegyezett azzal, amit kívülről, a szeizmikus hullámokból már évek óta sejtettek. Ez a Föld belsejének egyik legnagyobb rejtélye, amely évtizedeken át tartotta izgalomban a geofizikusokat, most megoldódni látszik. A Föld belső magjának furcsa puhasága, gumiszerű viselkedése, az ultraalacsony nyíróhullámsebesség, mindezek egy olyan anyagi állapotból fakadnak, amely egyszerre szilárd és folyékony. Amelyben a vas és nikkel egy merev rácsba rendeződik, miközben a szénatomok és talán a hidrogén, oxigén és más könnyű elemek is fluid módon áramlanak közöttük, ahogy a kínai kutatók nagyon szemléletesen fogalmaztak, mint gyerekek, akik nédestáncot járva bujkálnak egymás között. Mit jelent mindez a bolygónkról és magunkról? Ha eddig azt hitted, hogy a Föld közepe egy unalmas, néma, megfagyott fémdarab, felejtsd el. A talpunk alatt egy örökösen mozgó, lüktető, idegen anyagi állapotú lény vibrál. És ez nem csak, hogy megoldja az évtizedes szeizmikus rejtét, hanem egészen új ajtókat is nyit. Az első nagy ajtó maga a Föld mágneses tere. Eddig azt gondoltuk, hogy a bolygó mágneses mezejét, ami amúgy olyan fontos dolgokat biztosít, mint az iránytű működése, a globális helymeghatározó rendszer nyújtotta pontosság, vagy a napszéltől való védelem, kizárólag az olvadt külső mag áramlása hajtja. Ez az úgynevezett geodinamó effektus, és alapvetően erről beszélünk, amikor bolygó mágneses teréről. A folyékony, elektromosan vezető vas kavarog, ahogy a Föld forog, és mint egy óriási önfenntartó elektromágnes létrehozza a mezőt. De mi van akkor, ha a szilárd belső mag is hozzájárul ehhez? Ha benne a szénatomok, a hidrogénatomok és más könnyű elemek folyadékszerűen áramlanak, akkor ők is elektromos áramot generálhatnak. Ők is hozzáadhatnak a geodinamóhoz. Huang és kollégái pontosan erre hívják fel a figyelmet. Az atomi diffúzió, amely a belső magban zajlik, egy eddig figyelmen kívül hagyott energiaforrás lehet, amely kiegészíti és erősíti a bolygó mágneses motorját. Ez olyan felismerés, amely alapjaiban változtathatja meg, ahogy a Föld mágneses teréről gondolkodunk. A második nagy ajtó. Miért nem homogén a belső mag? Miért utaznak a hullámok különbözőképpen a sarki tengely mentén és az egyenlítő mentén? Miért van keleti és nyugati félteke? Ha a szén és más könnyű elemek a szuperionikus állapotban valóban folyadékszerűen áramlanak a vasrács belsejében,
akkor ezek az áramlások követhetik a Föld forgástengelyét, rendezett mintákat hozhatnak létre. Egyszerre magyarázatot kaphatunk arra, miért van iránymenti, vagyis anizotróp szerkezete a magnak, anélkül, hogy az egész vasrácsot kelljen precízen beállítanunk. Nem a vas rendeződik, hanem a szén áramlik. A harmadik ajtó még zavarba ejtőbb. Alig néhány hónappal a szuperionikus áttörés előtt, 2025. februárjában egy másik kínai-amerikai csapat, John Vidale és Wang Wei vezetésével szintén szeizmikus adatokból arra jutott, hogy a Föld belső magjának felszíne nem csak hogy forog egy picit a köpenyhez képest, hanem alakja is változik. Viszkózusan deformálódik, mintha valami folyamatosan gyúrogatná. A kutatók szerint ezt a formaváltozást a külső olvatmag örvénylése okozza, amely finoman, de folyamatosan gyűri a belső mag felszínét. Azt mondják, emberi időskálán nem millió évek alatt, hanem évtizedek alatt. Ez volt az első alkalom, hogy a belső mag ilyen gyors változását sikerült dokumentálni. Ha összetesszük ezt a két felfedezést, a szuperionikus állapotot és a gyúrható felszínt, akkor hirtelen a Föld belső magja nem egy néma, kerek, megfagyott acéldarabnak tűnik többé, hanem egy élettel teli, örökösen lüktető, nyüzsgő szerkezetnek. Egy olyan helynek, ahol a szilárd és a folyékony egybemosódik, ahol az atomok táncolnak, ahol a mágneses motor lüktet. A bolygó valódi szíve. És ez nem csak a Földre vonatkozik. Ha nálunk így van, akkor hasonló folyamatok játszódhatnak le a Vénuszban, a Marsban, a Merkurban, vagy akár a galaxis más kőzetbolygóin, amelyek közül mostanra már több ezret találtunk. Ha meg akarjuk érteni, hogy hol lehet az élet, hol lehet mágneses mező, hol lehet lakható bolygó, akkor ehhez a belső magok titkait kell megérteni. És most úgy tűnik, mindegyik lehetséges rejtély mögött ott lapul a szuperionikus állapot, ez a sem nem folyékony, sem nem szilárd, hanem mindkettő állapot. Egy utolsó gondolat, mielőtt elköszönök. Talán észrevetted, hogy a bolygó legmélyebb rétegéről szóló tudásunk gyakorlatilag ugyanazzal a módszerrel épül, mint a világegyetem legtávolabbi sarkairól szerzett tudásunk. Rezgéseket hallgatunk. A kozmológus a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás apró ingadozásaiból rakja össze a korai univerzum képét. A geofizikus a földrengések távoli morajlásából olvas ki információt a bolygó szívéről. A fizikus részecskegyorsítóban csap neki részecskéket másoknak, hogy megtudja, miből van az anyag. A kínai kutatók könnyű gázágyúval lőtték szét a vasszén mintát, hogy egy pillanatra elérjék a Föld közepét. Rezgésekből építjük fel a valóságot. Mindenhonnan. Fentről és lentről. A galaxisok küldik, a földrengések küldik, mi pedig megfejtjük. És minden egyes ilyen rezgés egy kicsit közelebb visz ahhoz, hogy megértsük, miből van a világ. Akár fényévekkel felettünk, akár 6500 kilométerrel alattunk. Ha tetszett ez a videó, kérlek nyomj egy lájkot, mert azzal tényleg rengeteget segítesz a csatornának, és a YouTube algoritmusa is gyakrabban ajánlja ki azt, amit a nézők értékelnek. Ha még nem iratkoztál fel, most itt az idő. És mindenképp nyomj a kis harangra is, hogy ne maradj le az új adásokról. Ha pedig a csatorna mélyebb támogatásán gondolkodnál, a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével ezt is megteheted. Nagyon hálás vagyok minden mecénásomnak. És nézz körül bátran a többi videón között, találsz ott bőven izgalmas témát a fizika, a csillagászat, a filozófia és a történelem világából. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.